holló kompozíciójában egyetlen mozzanat sem tulajdonítható a véletlennek vagy az ihletnek. A munka fokról fokra, egy matematikai probléma pontosságával és rideg következetességével halad előre a megoldásig. Edgar Allan Poe, a műalkotás filozófiája. Just a perfect day. Drink sangria in the park. Then later, when it gets dark, we go home. Éjjel toppan küszöbömre csöndesen, az lehet, más semmi sem. Jól emlékszem, valóban. Tél volt, bús december hóban. Szellemét a szénhunyóban földre hímzé, véresen. Lassan nyúlt az éjjóra. Könyvem nem nyújtott a búra enyhülést. Ó, hold Lenóra, érted? Égi kedvesem. Fényes régi kedvesem. Kit a mennyekben Lenóra? Már az angyalok között van fényes égi kedvesem. Itt lenn nincsen nevesem. Most a függöny bíbor öble megborzad, zizeg zörögve. Félelemnek tőre szúrja, fúrja által a szívem. Nyugtatom. És egyre dobt az ajtó. Várhat, övé és a jel, egyre jobban. Késett végig az ajánlatában. Övé ez a jeladás. Az lesz az, és semmi más. Mindjárt bátorok kezdtem, és többé nem is ébredeztem. Once upon a midnight dreary, as I pondered weak and weary over many a quaint and curious volume of forgotten lore. While I nodded, nearly napping, suddenly there came a tapping, as of someone gently rapping at my chamber door. "'Tis some visitor," I muttered, tapping at my chamber door, "only this..." Egyszer néma, rideg éjjel ültem elmerülve mélyen, álmodozva valamely rég elfelejtett éneken. Bólingattam félálomban. Én egyszerre ajtón koppan. Félénk lépés zaja dobban halkan, csöndesen. Látogató, gondolám. Ki ajtómhoz jött csöndesen. Az lesz, egyéb semmi sem. És igen, jól emlékszem, decemberben volt az éppen, árnyait a falra hímzé minden hamvadó sugár. A hajnalt epedve lestem, enyhet hasztalan kerestem könyveimben bánatomra, hogy Lenóra oda már. Angyalok közt a dicső, szép lány Lenóra néven jár. Itt többé nincs neve már. Most a függöny bíbor öble megborzad, zizeg zörögve. Félelemnek tőle szúrja, fúrja által a szívem. Nyugtatom, és egyre dobban, várok, és ver egyre jobban. Éj vándorál ajtomban, az motoz a reteszen. Éj vendég vár ajtomban, az babrál a reteszen. Az lehet, más semmi sem. Most kicsit magamhoz térvén nem haboztam, így beszélvén. Jó uram! Vagy drága hölgyem? Ne akadjon fenn ezen! Tény, hogy kissé szundítottam, és ön olyan halkan koppan, s amint könnyű lépte dobban, koppanott kün csöndesen, szinte képzeletnek vélném, s ajtót tártam csöndesen. Kün az éj. Más semmi sem. S metszett szobron, mint űrott meg egy kis állat, vagy madár, melynek neve soha már. Ám a holló fent a szobron azt az egy szót vitte folyton, mintha lelkét ez egyetlen szóba öntené ki már. Többet egy betűt sem monda, többé meg sem moccant tolla, míg én alig halva súgtam, barátom, mint tovajár. Soha sem! Ő is elhagy, mint remélem tovajár. Hogy talál az én soha válasz. Ám de,
Ezt sugál, kételj. Nem tud ez mást, úgy hiszem. Erre taníták gazdája, kit kitartó sorsviszája, addig ülde, addig hánya, míg ez dallá szüntelen. Tört reménye omladékén, ez sóhajtál szüntelen, soha sem. S visszafordulék szobámba, egész lelkem izzó lángba. S újra hallom, amint dobban, most már jobban kiveszem. Úgy van, bizonyára, mondtam, valami van ablakomban. Hadd nézzem meg, mi az ottan, most egy titkot kilesem. Csak a szél, más semmi sem. Ekkor ablakon kitártam. Sugarra zúgva bátran, nagy holló röppenve hagyta. Régi származás. Megrendültem, hogy talál az én sohajomra válasz. Pusztulj innen a pokolba. Ordítottam fuldokolva. Szállj a károgó vihorba. Vár a bús éjpartja lenn. Egy tollat se hagyd itt. Vidd el, és ne ölj kétségeiddel. Károgásodat te hidd el. Ne maradjon nyoma sem. Tépd ki csőröd a szívemből. Ne maradjon nyoma sem. Szólt a holló. Sohasem. És a szárnya meg se lendül, és csak fent ül, és csak fent ül, fent, ajtón fölött, a Pallas sápad szobrán. Csöndese, álmodó rémhez hasonló szemmel ül a szörnyű holló. Míg a lámpafény elomló árnyát veti rémesen, s lelkem e padlómon ringó árnyba fulladt csöndesen. Nem szabad